Az egyedüli megközelítési lehetőségünk csak itt a szomszédunkon keresztül lehetséges. Éppen ezért indítottuk el 2008 májusában ezt a szolgalmi jogpert, ugyanis a PTK 167-es paragrafusa értelmében abban az esetben, hogyha egy terület közúttal nem összekötött, akkor a szomszédnak tűrnie kell azt, hogy az ő területén átjárjanak. Na most jelen pillanatban a mi jelenlegi szomszédunk, a Söptei Ingatlan Hasznosító Kft. Ezt vitatja, és éppen ezért a Söptei Ingatlan Hasznosítónak a képviselője, Baló József ezt ki is jelentette körülbelül 2 héttel ezelőtt, hogy nem hajlandó tovább tűrni, hogy az ő területén átjárjunk, és el fogja zárni az utat előlünk, ami hát ugye a mai nap reggelén meg is történt. Pontosabban, bizonyos korlátozásokkal, ahogy most láthatjuk. Pontosabban ő eltűrné, ha? Eltűrné abban az esetben, hogyha mi bérleti díjat fizetnénk az ő számára. Abban az esetben azonban, ha bérleti díjat fizetünk, az ő kérése az, hogy ettől a szolgalmi jogpertől mi álljunk el, vagyis a törvény erejénél fogva nekünk ettől kezdve nem lesz lehetőségünk ennek a szolgalmi jognak a megalapítására. Teherforgalmat nem fogja átengedni, ez már jelentősebb veszélyt jelent, hiszen itt napi kiszállításokról van szó. Ahogy említettem, a legtöbb vevőnk külföldi vevő, ahová ugye hetente több autónyi forgalom indul kifelé, illetve ugye a bejövő alapanyagokról is szó van. Ami itt nagyon fontos, hogy az évnek egy olyan szakaszában vagyunk, amikor a legnagyobb megrendeléseket kapjuk mi a vásárlóinktól, tehát itt akár egyheti termeléskiesés vagy kiszállítás kiesés, az ugye a fizetési határidők függvényében majd olyan árbevétel kiesést jelenthet a számunkra, amely a cégnek a likviditását néhány héten belül már jelentősen befolyásolja majd. Úgyhogy ilyen módon, hogyha a teherforgalom behajtása nem lesz megoldható, a cégnek a működés az jelentősen veszélyben lesz. Jó reggelt! Jó reggelt! Hello!